Bundás kandúr. Első rész. Hát, a piknikkosár kész. Egész pontosan hová is megyünk az erdőben? Van térképem. Egy távoli helyre, ahol senki nem törődik az állatokkal, nem etetik őket. Te imádod etetni őket. Még te beszélsz. Jut eszembe, hol van... Obul mesét néz a tévében, és Garfield odafönt alszik. Miután ellátta a gonosz banya és a lila trollbaját, Bármikor felébredhet. De fura egy álom. Csigatésztát ettem kagylóval. Keddenként rendszerint azt szoktam álmodni, hogy kagylót eszem csigatésztával. Lássuk, hány az óra. Jaj, ne! Most kezdődik a műsorom. a herceg elindult a királyhoz, hogy megkeresse igaz szerelmét. Kösz, Ubul. Majdnem lekéstem Eddie Gurmant. Ma délután a spagettit és a fasírtot fogjuk megnézni vele. Üdvözlök minden kedves nézőt! Hello, hello, hello! A mai adásunkban nem másról, mint a spagettiról és a fasírtról lesz szó. Yeah. Hát nem incsiklandó? Ez a legjobb tévéműsor, a Garfieldot leszámítva. 1 kilót híztam már csak attól is, hogy nézem. Obul, te inkább egy mesét néznél, mint fincsi spagettit fasírttal. A most bekapcsolódó nézőink kedvéért elmondom, hogy egy teljes órán át fogjuk nézni ezt a spagettit és a finom fasírtot. És holnap a kínai kajája a főszerep. Megnézzük az édes savanyú csirkét, a rákot a strigamártásban és a komlós csirkét. A Daliás herceg el sem hitte, hogy végül rá. A mesék bénák. Még én is jobb történetet tudnék írni ennél. Akkor mi megyünk? Későn jövünk. Mulassatok jól, srácok! Meg lesz. És ne csináljatok felfordulást. Úgy lesz. Még hogy én felolvassak neked egy mesét. Van fontosabb dolgom is. Aludni. Még aludni, 2 alvás közt aludni. Jó legyen, de várj még egy percet. Sonka és sajt, pufiban barna szósszal. Jó nehéznek tűnik a kosár. Most valahogy könnyebb. Kb. Egy barna szószos sonkás sajtos pufival könnyebb. Ez jó lesz. Na jó, lássuk. Egyszer volt, hol nem volt. Ezt már olvastam. Nyugi, vicceltem. Szóval, egyszer volt, hol nem volt. Volt egy brutálisan jóképű macska. Akarod tudni, milyen jóképű volt? Ilyen jóképű volt. Mondd ki ő! A sármos, festcicus én. Hát én. Mondd ki ő! Kit áld és imád a nép? Én! Csak én! Oly nagy sztár! Ez néki jár! Mint látható. Kis mohó! Ki az, ha kap? Nyomban lecsap! Én! S nem? Te! Javaslom azt! El ne szalaszd! A macskakaszt mellett dagaszt, hisz tárgyak rassz! Ki én volnék? Bizony én volnék!
Csendben, de boldogan élt egy ódon kastélyban, és néha eszegetett. Máskor meg szundikált. De volt, hogy evett, és szundikált. Hatékony. A csodálatos macska élete jó volt. 3 dolog zavarta csupán. Az egyik egy holdkóros kutya volt, aki követelőzött, hogy botot dobáljanak neki, hogy aztán visszahozhassa. Ide van írva, gondolod, hogy csak úgy kitaláltam? Jó, haladjunk, hol tartottam? Ó, igen, hogy botot dobáljanak neki, hogy aztán visszahozhassa. Jól van, csak hagyj már békén! Ha valaki nem tudná, ezt hívják katapultnak. A katapult egy ősi fegyver, görög katonák találmánya, amivel nehéz köveket lőttek az ellenfélre. De ilyen helyzetekben is jól jön. Viszlát valamikor Halloween tájékán! Szóval a lihegő kutya okozta az egyik bajt, a másikat pedig a herceg idegesítő Iker unokahúgai. Ott van a kis cica! Jaj, ne! Ott meg vagy, kis cica! Most tényleg végem van. Beöltözhetünk! Öltöztessük kislánynak! Elég, hívják az őrséget, vagy a királyi babysittert, vagy a divat rendőrséget, segítség! Annyira édes vagy, gyönyörű lettél! A legszörnyűbb, hogy ez a szín nem is áll jól nekem. És a macska harmadik gondja a gazdája baja volt. John hercegnek arát kellett találnia, mégpedig nagyon gyorsan. De egyik kisasszony sem tetszett a tegnapi királyi bálon. Nézze, én csak a királyi főkóstoló vagyok, de egyet tudok. A királyi törvény kimondja, hogy ha nem nősül meg a 21. születésnapja előtt, a soron következő ifjú lesz a király. És tudja ki a következő ifjú, ugye? A következő ifjú a felséges alkirály volt, aki nem volt valami kellemes ember. Jól van, figyelem alattvalók. Ha trónra kerülök, azonnal új adófajtákat vezetek be. Na lássuk csak. Belégzési adót, kilégzési adót, levegő visszatartási adót, levegővételi adót. Ellenzem az adókat! Az ellenzést is megadóztatom. Továbbá a cipőhordást is, meg a papucsviselést is. És ha mezitláb járunk? Azért is adózni kell majd. Köszönöm. Na szóval, lesz rajszögadó, adózik, aki ketchupot tesz a sajtos szendvicsre. A kapzsisága romba dönt minket. Ezért kell feleséget találnia. Mielőbb, holnap már késő. Megnősülök. Akkor is, ha el kell vennem az első nőt, aki bejön az ajtón. Nos, talán mégis körülnézhetek még. Csak nem áll jól neki ez a szín. Elköltött egy vacsorát a királyság minden hajadonával. Már csak 3-an maradtak. Hogy segítsek az emberiségen? Mire föl? Az emberiség miben segített nekem? Kihúzva. Én. Csak is én. Muszáj mindig magáról beszélnie? Igaza van, John herceg. Beszéljünk most kicsit önről. Halljam, mit gondol rólam? Ez is kihúzva. Nos,
Meséljen magáról. Szeretném megismerni. Kuka, 3-as is, nem kell. El tudják képzelni, hogy egy zabagéppel éljenek együtt. Nagyjából ez időtájt érkezett vissza a cseppet sem okos kutya a bottal. Na, szia! Hát, úgy tűnik a herceg sosem talál asszonyt. A gonosz alkirály lesz az új király. Rossz hír ez a királyságnak, de engem nem érdekel. Amit az a gonosz hataloméhes pasas tesz, nem érint engem. Adó a rajzfilm sorozatok nézéséért, adó a kacsintásért, adó majmokkal táncolásért. Látod, cseppet sem érint. Adó az örömmel űző sporttevékenységekért. Ugye? Még annyira sem érint. Adó minden tésztaevésért. Paradicsom szószadó, minden sajtos ételfogyasztás adóköteles. Ugye? Egyik sem érint engem. Tésztaevési adó! Nem, ez nem ér! Hé, a kelbimbót adóztassa, az egészséges kaját, vagy bármit, amiben joghurt van, de a lazányát azt ne! Ubul, meg kell állítanunk ezt az embert. Segítsünk John hercegnek asszonyt találni. Így hát az eszes macska és az esztelen ebb elhatározták. Na várjunk. Ideje burítót ennem. Várj meg. És önök is maradjanak velem. Egy burító és itt vagyok. Folytatjuk. Bundás kandúr. Második rész. Volt egyszer, hogy John hercegnek arát kellett találnia, mégpedig gyorsan. Ha nem nősül meg a 21. születésnapja előtt, a sorom következő ifjú lesz a király. A következő ifjú a felséges alkirály volt, aki nem volt valami kellemes ember. Ubul, meg kell állítanunk ezt az embert. Segítsünk John hercegnek asszonyt találni. Jó burító? Remélem, hogy te is ettél valami finomat. Na, hol tartottam? Adj egy bögre lisztet a tojáshoz, és keverd el teljesen csomómentesre. Add a sűrű masszát... Hopsz, bocsi, másik könyv. Bár most kezdett érdekes lenni. Szóval, tehát az eszes macska és az esztelen kis ebb elhatározták, hogy segítenek John hercegnek, hogy ő lehessen a király. De vészesen fogyott az idő a nősülés előtt. Olyanról álmodom, aki szereti az életet és a szépet és a világot. És engem, főleg engem. Nem talált egy lelket sem, akit szívesen elvenne. 100 évre év, ám sorsom bús magány. Miért nem vár rám egy kedves szép leány, oly rossz lány hiány. Ha leszáll az éj, éled a remény, hogy nem csak álomkép ő, de húsvér és megértő. Hány év, míg eljön, mondd merre élő, s tudja ez szép nő, hogy várja egy kérő. Tánét így árván, nem másra rám vág, gondom mind elszáll, aznap, ha rám talál.
Aznap, ha rám talál. A kereséssel töltött napok alatt egyet találtam, de ő nem jön hozzám. Talált egyet? Talált egyet? Igen, odaadó és szenvedélyes. Úgy hívják Elizabeth. És nem nemes. Hogy nem nemes, hogy por? John herceg mesélt az ételkóstolónak. Én várok. Befejezted végre? Jó. Szóval John herceg mesélt az ételkóstolónak egy Elizabeth nevű nőről, aki egy kis házban élt a kékerdőben, az állatok között, akiket annyira szeretett és dédelgetett. Etette a kis mókusokat, etette a kóbor macskákat és kutyákat. Enni adott a kis cinkéknek. Enni adott az egereknek és vakondokoknak, és még azoknak az igazán taszító állatoknak is, amiket az erdőben látni olykor. Az állatok szeretnek téged, szép Elizabeth. Hát, mert én is szeretem őket, és téged is, John herceg. De nem lehetek a felesége. Miért nem? Az én uramnak hatalmas szívről kell tanúbizonyságot tennie. Van szívem. Te jó ember vagy, John herceg, de te egy kis burokban nőttél fel. Soha nem volt szükséged rá, hogy megmutasd, birtoklod eme adottságot. Ez sajnos igaz. Hogy tudnám mindezt bizonyítani neki még a határidő előtt, mikor még magamnak sem tudom? Dehogy nem! Menj el a kékerdőbe, keresd meg szíved hölgyét, és vedd rá, hogy menjen hozzád! Tegyem ezt? Te vagy a mese hőse, viselkedj úgy! Ó, a macskámnak igaza van! Mint mindig. Megyek a kékerdőbe, és megkeresem nyomban! Várj itt, mindjárt jövök. Ó, mellesleg kösz. Mit köszöngetek neki? Nem tudok beszélni, ő meg nem hall. Na, szóval, hol tartottam? Ó, igen, a herceg elismerte a macska igazát, és ha pizzát akarsz enni, rendelj magadnak 8-at, ahogy én is tettem. A herceg így szólt. Elmegyek a kékerdőbe, és megkeresem nyomban! Mint egy megszállott, a herceg kivágtatott tüzes paripáján a kastélyból egyenest a kékerdőbe. Nem akart addig visszatérni, míg meg nem találta, és rá nem vette szíve hölgyét, hogy hozzá menjen feleségül. Ne örülj előre, nem megy az olyan könnyen. Eközben a brilliáns macska azt hitte, minden rendben. Látod, hogy megy ez? John hercegnő ülveszi Elizabethet, és az aljas alkirály nem lesz király. Ezzel minden probléma megcsapásra megoldódott. Kis cica! Jaj, ne! Mekkora a lába? Egy kis Barbie medis, szívemesek a tej! Ne! Elég! Könyörüljetek most egyszer, ne bántsatok! Elég! Helyesbítek, nincs minden problémám megoldva. Kis cica! És ez még mindig nem az én színem. Nézd, ott egy kis kutya! Kis kutya, kutya, Úgy látom,
Látom, a herceg a kékerdőbe igyekszik, de ha sikerül meggyőznie az állatos nőt, hogy hozzámenjen, áruld el nekem, hogy lesz belőled király. Nem győzi meg, mert nem ér oda hozzá soha. Csupán egyetlen út vezet a kékerdőbe, és elintéztem, hogy azt árgus szemekkel őrizze valaki. A kékerdő felé tartott hát John herceg, semmi nem állhatott útjába, hogy elvegye a szép Elizabetet. De valami mégis állhatott. Megállíthatta. A dolog, ami megállíthatta, az... Várj, hadd gondolkodjam. Jaj, nézzenek oda. Elszaladt az idő. Ijesztgettem kell a postást, de mindjárt jövök. Jellemző, Garfield. Gondoltam ám, hogy ma is megpróbálsz rám ijeszteni. Tudod, mondjuk, ijesztő tűzokádó sárkánynak öltözöl. Én a nyugodt kis lélek, tűzokádó sárkány? A leveleid. Nem szép ijesztgetni a postást, de munkaköri kötelességem. Számla, esküdtidézés, számla. Tűzokádó sárkány, ha? Miközben John herceg megszállottként haladt álmai szépséges hölgye Elizabeth felé, egy útjába kerülő férfi figyelmeztette a ráleselkedő veszélyre. Egy tűzokádó sárkány? Egy kicsit feljebb, észre fogja venni. Egy sárkány, aki tüzet okád. Nem veszítem el az igazi szerelmet. Nem félek egy tűzokádó sárkánytól sem. Bal sorsomra, a lovam fél, de én nem hátrálok meg. Egyre mélyebbre hatolt az erdőben, de a rettegett szörnynek nyomát sem látta. Tűzokádó sárkány, ha? Balga beszéd, ostoba fajankó. Mit keresek én itt? Nem kifejezetten nevezném John herceget bátornak. Vakmerőnek? Nem. Ostobának? Már közel jársz. Azt hiszem, a legjobb szó talán az lenne rá, hogy átsült. Közepesen átsült. A herceg valahogy visszaért a kastélyba. Igen, a kedve letört, az adók emelkedtek. Adó a határozó szókért. Adó, ha körmöt vágnak, szerdánként. Adó a Michael névért és a Rogerért is. John herceg holnap délben betölti a 21-et. Ha nem nősül meg, ez a gazember lesz a király. Mihez kezdünk most? Tudod, milyen ostobaságot művelt John herceg? Fáj ezt kimondani, de most nekünk is muszáj lesz. Így az imádnivaló macska és a kevéssé zseni kutya útra keltek a kékerdőbe. Felszállás előtt győződjenek meg róla, hogy az üléseik és tálcáik függőleges pozícióban vannak, és hogy minden elektronikai készüléket kikapcsoltak. Készen állsz? Akkor indulás! Remélem, valaki hamarosan szétosztja azt a pár zacskó sós mogyorót. Odáig juthattak, ameddig John herceg is, amikor... Ne félj, hűséges, szőrös barátom! Az ég adta világon nincs miért félni egy tűzokádó sárkánytól. Kétsét sincs, nyugi! A kastélyban leszek, feltétlenül mesél majd, mi volt. Ott álltak hát. A bátor macska és a középszerű kutya. Farkas szemet néztek a sárkánnyal, aztán... És aztán... Tudod, mi esik jól a pizzára? Egy jó rozsos tonhalas szendvics. Folytatjuk.
Garfield, magyar hangok, Kerekes József, Cvetkó Sándor. Magyar szöveg Tóth Enikő, hangmérnök Hidvégi Csaba, vágó Horváth István, rendezőasszisztens Szász Andrea, gyártásvezető Mészáros Szilvia, szinkronrendező Ulman Gábor, producer Kovács Zsolt. A szinkront a Turner Broadcasting Systems Europe Limited megbízásából a Synchron Systems készítette. Bundás kandúr, 3. rész. Egyszer volt. Ha nem nősül meg a 21. születésnapja előtt, a sorom következő ifjú lesz a király. A következő ifjú a felséges alkirály volt. Kutyus, meg kell állítanunk ezt az embert. Segítsünk John hercegnek asszonyt találni. Az állatok szeretnek, szép Elizabeth. De ha sikerül meggyőznie az állatos nőt, hogy hozzám menjen, áruld el nekem, hogy lesz belőled király. Befejezem a mesét, ha megettem a tonhalas szendvicsemet. Na, ne lögdös! Megyek! Na, hol hagytam abba? Ó, tényleg. A felsőbbrendű macska és az idióta kutya szembeszállt a csúnya, tűzokádó sárkánnyal. Vannak percek, kutyabarátom, mikor az állat hősiesen szembeszáll az ellenséggel, és nem fut el a veszély elől. De ez most nem az a perc. Jaj, ne, hagyj! Hogy? Megmenekültek, igen. Egyelőre. De akadt egy kis gond. Hogy eljussunk a nőhöz, át kell mennünk ezen az úton. És a sárkány itt fog várni ránk. De a macska nem csak szép volt, okos is. És beugrott neki valami. Nem szép ezt tenni senkivel. Egy tűzokádó sárkánnyal sem, de a cél szentesíti az eszközt. Gyere! Nesze, egy neked, egy meg nekem. Annyira aranyos! Szeretünk! Olyan cuki sárkány! Játszunk a sárkánnyal! Testápolod neki! Olyan szép a színe! Ráférne egy kis dajer, meg egy szép módha is! Fizessük meg! Az jó ötlet! Repülünk! Játszunk végre a sárkánnyal! Játszani akarok! Olyan Olyan helyes sárkány! Én gyönyörű vagyok! Végre gyönyörű sárkánylány vagyok! Hogy köszönjem meg? És bocsánat, amiért korábban olyan gonosz voltam veletek. Hé! Mind mérges sárkánnyá válunk, ha elcsúfítják a fizimiskánkat. Mi lenne, ha hálából elvinnél minket? Persze, hova? Van egy Elizabeth nevű nő, aki itt él a kék erdőben. Ó, tudom, aki imádja az állatokat, és nem lesz a herceg felesége? Igen. Így hát elindultak a kedves Elizabeth házához. Mikor leszünk már ott? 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 Végül a hatalmas macskának elege lett. Letette Drusillát és Minervát az erdőben. Többé nem hallottak róluk. Igazad van, ez még tőlem is csúnya húzás lenne, vagyis a csodás macskától. Nem?
Nem tette ezt velük. Mikor leszünk máros? Mikor leszünk máros? Mikor leszünk máros? Mikor leszünk máros? Csak kitesszük ezeket a tündéri csöpp kislányokat a kastélynál, és már is mehetünk. Most örülsz? De hátra van még az igazi baj. Útjuk során elmentek egy állat mellett, akit Elizabeth etetett. Egy ronda kis macska volt, úgy hívták vagyis Lamren. Igen, Lamren. Az egyetlen állat, akit Elizabeth etetett, és nem volt aranyos. Mi több? Hey! Ha ezt rögvest elmondom az alkirálynak, megjutalmaz, ha megkoronázzák. Rohant egész a kastélyig, hogy elújságolja a hírt. Talán hivatalosan is kinevez a királyság legcukibb cicájának. Megmenekültek? Úgy tűnik. Biztos rá akarják venni Elizabetet, hogy legyen a herceg felesége. Ha így lesz, őt fogják megkoronázni helyettem, és az felborítja nagyszabású tervemet, hogy kifosszam a birodalmat. Nos, én segítettem. Mi lesz a jutalmam? Megkapod a jutalmadat! Küldjétek el Abu Dhabiba! Abu Dhabit mondtam volna. Bocs, félreolvastam. Igazából azt mondta... Megkapod a jutalmadat! Tömlőzz be veled a nyomban! De miért? Utálom a spicliket. De én hű vagyok! Cuki vagyok! Cuki és hű vagyok! És imádnivaló is! Ha már itt tartunk, John herceget is vessék oda mellé. Nem kockáztathatok. Jobb lesz elintézni a nőt is, akit kiszemelt magának. A király is intértömlöcbe vetette Lamrent, és aztán a herceget is utána hajította. Nem teheted ezt velem, én vagyok a birodalom vezére. Holnap utántól már nem! Eközben az alkirály elment az őt szolgáló boszorkányhoz. Én mérgezett almát kértem. Az alma túl egészséges. Inkább bolonyai spagettit csinálok helyette. Majd meglátod, hogy hat, ha idején végre a királyi ételkóstoló. A királyi ételkóstoló! Meg kell kóstolni a mai ételt, valami finomság? Tessék, kóstold meg! Az illata egész isteni. Nem rossz. Elbírni egy kis oregánót, és még egy kis olívaolajat, és én még adnék... Most örökre aludni fog. Addig, míg az igaz szerelme meg nem csókolja. Örökre aludni fog. Jól van, menj, intézd el. Úgy lesz, de előbb átváltoztatom magamat. Valakivé? Akire sosem gyanítaná, hogy egy gazboszorkány. Söprű! El is ment a végzetes spagettivel. Nem sokára odaért. Ott van a kunyhója. Tessék, kicsi vakond! Tessék, te kicsi csibe! Annyira jó hozzánk, tojnom kell neki egy tojást. Én is szívesen tojnék, ha tudnék. Dönts hát! Mondd, melyik kell? A hős, aki érted megvív, netán a csábító szép szavú, a művész, ki bókra kész, ha hív. El nem hagy, azt mondja, egy szép napon álmodébb áll. Melyik a jó döntés? Mondd hát! Igen! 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 Csak is őt várom! Ő lesz a párom! Csak is őt várom! Ő lesz a párom! Csak is őt várom!
Van itthon valaki? Halló, van itthon valaki? Igen? Buongiorno, bellissima! Láttam, hogy eteted az állatokat. Most itt az ideje, hogy te is enni kapj valakitől. Jaj, ez igazán kedves magától. Nem szólhatok, hogy ne egye meg a végzetes spagettit. Behívta a szakácsot. Isteni az illata, de fogyókúrázó. Egyáltalán nem ehetek tésztát. De én készítettem forró hűsben, vagyis sütőben egész nap. Egy falatot? Nos, ha már ennyit dolgozott vele. Kész! Seprő! Így hát a gonosz boszorkának sikerült. Nyugi, Ubul! A gonosz boszorka küldetése sikerült. Főleg, mert a hős macska és az a rendes kutya 2 perccel később jöttek. 2 perc olykor rengeteget számít. A 2 perc életet, szerelmet és boldogságot jelenthet. Vagy pedig ezt. Ubul, ez csak egy mese. Ubul, ez a kutya nem vágja, hogy ez csak egy mese. Megyek, megkeresem és elmagyarázom. De előbb hozok valamit enni. Velem tartotok? Folytatjuk. Garfield, magyar hangok, Kerekes József, Cvetkó Sándor. Magyar szöveg Tóth Enikő, hangmérnök Hidvégi Csaba, vágó Horváth István, rendezőasszisztens Szász Andrea, gyártásvezető Mészáros Szilvia, szinkronrendező Ulman Gábor, producer Kovács Zsolt. A szinkront a Turner Broadcasting Systems Europe Limited megbízásából a Synchron Systems készítette. Bundás kandúr. 4. rész. Egyszer volt. Ha nem nősül meg a 21. születésnapja előtt, a sorom következő ifjú lesz a király. Ubul, meg kell állítanunk ezt az embert. Segítsünk John hercegnek asszonyt találni. Az állatok szeretnek, szép Elizabeth. Én mérgezett almát kértem. Én inkább bolonyai spagettit csinálok. Ubul, érdekel a mese vége? Jó vége lesz ám. Nem minden végződik jól, de a mesék igen. Ezért szeretjük úgy őket, de ha tényleg nem akarod hallani... Úgyni, ülj csak le. Nos, képzelheted, milyen szomorúak voltak az állatok az Elizabettel történtek miatt. Mindig olyan jó volt hozzánk. Ki ez a macska, aki jött? John herceg macskája, azt hiszem. John herceg macskája, mindig imádtam. Olyan csodálatos. Hova ment? Oda bent van. Bocsánat, bolonyai szagot éreztem, és meg kellett kóstolnom. Hiányzik belőle egy kis bazsalikom. Ugye nem? Nem, szerintem csak alszik. Talán Elizabeth is csak alszik. És közben rémesen horkol.
Gyorsan megbeszélték, hogyan tovább. A gyönyörű macska hölgyemény mondta ki a megoldást. Vigyük el egy varázslóhoz. Hol találsz varázslót az éjszaka közepén? Én ismerek egy éjjel-nappal rendelő ügyes varázslót itt a közelben. Akkor vigyük oda! Átrepültek az erdőn, egészen az éjjel-nappal rendelő varázsló Merl odujáig. Végzetes spagettire gyanakszom. A feleségem műve. Segítened kell rajta, nagy varázsló, muszáj. Én nem tudok. De te igen? Én? Elvarázsolt álmot alszik. Csak egy szerető ember csókja ébresztheti fel. Az arcodat elnézve azt mondanám, a tiéd lesz az. Akkor csak egy csók kell? Próbáld csak meg, és meglátjuk. Igen, vágyj bele! Hé, van még abból a jó spagettiből? Nem csak a szupermacskát ébresztették fel, de mást is megtudtak. Így ébresszük fel Elizabetet is? Pontosan. Olyas valakinek kell megcsókolnia, aki szívből szereti. Én tudom, ki az igaz szerelme. Gyerünk, menjünk el John hercegért. Hé, ti mit kerestek itt? Sajnos borzasztó rossz híreket hoztunk. Igen, ez a kismadár azt csiripeli, hogy az alkirály a toronyba záratta Johnt. Mi? Ezt nem teheti. Csak John herceg csókja ébresztheti fel Elizabetet. És aztán hozzá kell mennie, hogy ő legyen a király, és ne az a gonosz másik. De a bölcs macska tudta, hogy csak egy megoldás létezik. Gyerünk! Mindenki utánam! Az állatok elindultak hát John herceg kiszabadítására és a szép Elizabeth megmentésére. Ahogy a kastély felé meneteltek, több követőjük is akadt, állatok, akik az évek alatt Elizabeth barátai lettek. Ez alatt a kastélyban a gonosz alkirály úgy döntött, nem vár tovább a hatalom megszerzésével. Őrség! Mostantól kezdve mindenki szólítson felségnek, és kövessétek a parancsaimat. Érthető? Igen, felség! De holnaptól lehetsz csak király. És csak akkor, ha John herceg nem nősül meg. Hogy? Hogy nősülne meg? Odafent van a várbörtönben, és az egyetlen nő, akit elvenne, aludni fog, még világ a világ. Én foglalom el a trónt, most! Felség, egy hadsereg menetel a kastély felé. Hadsereg? Talán barbárok haga? Akkor kalózoké? Úgy nézem, a katonák mókusok és macskák, kutyák és csirkék. Tartsa zárva a kaput! Nem félünk a mókusoktól, meg a macskáktól, meg a kutyáktól és a csirkéktől. Ez alatt a toronyban... Hasztalan. Ha ki is szabadulnék, Elizabeth nem jönne hozzá. Dehogy nem, hiszen oda van érted. Tényleg? Persze, még nálam is aranyosabbnak talál, és ez nem kis szó. Csak meg kell győznöd, hogy bátor vagy és jó. Az vagyok. De hogy bizonyítsam? Mi ez a szűrzavar? A herceg nem tudta, mi folyik kint, és a mentőosztag sem volt sokkal okosabb. Hogy jutunk be a kastélyba? Igen, a kapu zárva van. Én tudom a megoldást, ássuk magunknak egy alagútat. Mennyi ideig tartana? Ó, talán 1 hónap, vagy 2. Nincs annyi időnk, bízzátok rám! Megállítani! Megállítani őket!
Induljanak! Játsszunk be öltözőset! Valaki megcsókolt. De jól szórakozunk! Igen, nagyon! Hűha! A barátaim elfoglalták az egész kastélyt. Szerinted megmentenek minket? Vedd úgy, hogy meg vagy mentve. Oh, hey! Te nem. A kastélyunkat ellepték az állatok. Meneküljünk innen! Én magamhoz veszem a rengeteg adóból idáig befolyt pénzt, és Iszkiri! Megyünk mi is! Már úgy tűnt, hogy a gonoszak elmenekülnek a pénzzel, amit az alkirály a városlakóitól lopott. Az alkirály, a segéde és a boszorkány a sárkánytól félve siklottak. Gyorsan! Fordítsd a katapultot a kastéllyal szembe! Elfutnátok a sárkány elől? Gyorsan! Itt a katapult! Hopp fel, és repültök a biztonságba! Köszönjük! Jól ültök? Rajta! Nem, ez még bőven nem a boldog vég kifejlett. A szép Elizabethnek fel kell ébrednie, hogy hozzá menjen John herceghez, emlékszel? Ezután gyorsan ment minden. John herceg megcsókolta Elizabethet. Ő felébredt, és meglátta, ki a megmentője. De John herceg. És ez a sok állat. Egy tűzokádó sárkánnyal is ölre ment volna, érted? Értem. Tényleg van szíved és bátorságod. Megtisztelsz azzal, hogy egyesített szíved az enyémmel? Természetesen. Végre boldogság vár ránk, annyi szenvedés árán. Eljött az, aki kell, nem válunk el. Boldogság vár ránk, boldogság vár ránk. Jó pár évig nem látsz majd, miért is okoztam 100 bajt? Fáj, búcsúzni kell, szép kis hotel, Hol laknunk kell? Viseltem koronát. Szokd meg a sitkonyhát. És most kelljünk útra mi. Jól esne egy torta, s egy lazanya lecsúszna. Boldogság vár ránk, boldogság vár ránk. Végre boldogság vár ránk, annyi szenvedés árán. Végül győzött a jó, kimondható. Boldogság vár ránk, boldogság vár ránk. Boldogság vár ránk. Legalább megtalálták végre a színt, ami jól áll. Ezt leszámítva, mind boldogan éltek, míg meg nem haltak. Hé, nézd! Megjött a herceg és a szép Elizabeth, vagyis John és Liz. Garfield, te ettél meg mindent? Ebédidő van, vagy vacsora, vagy valami. Na, tetszett a mese, Ubul?